Semmi. Glória. Miért nem teszed le ezeket a csomagokat? Itt minden olyan, mint a mesében. Mint a mesében. Egyszer volt, hol nem volt. Ki nem lát. Jaj, Glória. Ó, mekkora sóhaj. Ahogy a nagy galaktikus költő Konrád mondta. Hogy? Úgy szomjaztam egy kis nyugalomra. Hát akkor ígyuk meg. Kedves vendégeink, meglepetésnek szántuk, de mivel esetleg félreértést okozhat, előre közöljük, hogy szobájuk egyben a szobaasszony szerepét is betöltő robothálószoba. Bármit óhajtanak, elég, ha elmondják, és a szoba azonnal teljesíti. Tapasztaltuk. Mindent megteszünk, hogy a kedves vendég úgy érezze magát szállóinkban, mint a mesében. Mint a 20. 22,5. Az 23. Meg egy fél. 122. 322. 422. 522. 622. Ez azt jelenti, hogy önök hajlandók... A magam részéről természetesen igen. Persze, én is. Természetesen én is. Köszönöm, uraim. Szíveskedjenek befáradni a Mars központba, hogy megbeszéljük a továbbiakat. Egy pillanatra, százados úr. Újságírónő vagyok. Ha nem lenne ellene kifogása... Természetesen az akcióban nem vehet részt, de figyelemmel kísérheti az eseményeket a központba. De számítok a titok tartására. Nem szeretném, ha pánik tör neki a Marson a turisták között. Köszönöm.